Amerikai önkéntesek tanítanak angolt Zalába. A fiatalok 4 hétre költöztek Magyarországra, hogy hozzájáruljanak az óvodások, iskolások és felnőttek nyelvtudásának elmélyítéséhez. A 7 éve tartó kapcsolat sikere töretlen. Frauenhofer Márta kolléganőnk a Zalaegerszeghez közeli Teskánd településen találkozott az önkéntesekkel. A Teskándi általános iskolában vagyunk, ahol ugyan már elkezdődött a nyári szünidő, de néhány kisgyerek visszatért ide az iskolában, mégpedig nem is akármiért. Itt van egy Amerikából érkezett fiatal ember, aki segít nekik az angol nyelv gyakorlásában. A hátam mögött látszik, hogy nagyon jó itt a hangulat. Játékos formában tanulják az angolt a gyerekek, mégpedig az amerikai önkéntestől, és nem ő az egyedüli, aki jelenleg itt tartózkodik Zala megyében. 7 éves múltra tekint vissza ez a program, amelynek keretében önkéntesek érkeznek Amerikából és segítenek a nyelvtanulásban. Köszöntöm az Zalai Falvakért Egyesület ügyvezető titkárát, jó napot kívánok! Miért jó ez a program? A Zalai Falvakért Egyesület már 7. éve szervezi meg ezt a programot, és azért szervezzük meg, mert nagyon jó. Tehát ez gerjeszti az igényeket, egyre több település jelentkezik be a programba. Számunkra azért fontos, hogy kis településekre jussanak el az amerikai fiatalok, így az önkéntességből is mintát adva, és a helyi közösségek pedig számos önkéntes órával, sok család bevonásával, sok közösség, fiatalok, idősebbek bevonásával nagyon jó közösségépítő programokat kapnak. A települések egymás között is tartják a kapcsolatot, hiszen ebben az évben 10 zalai településre érkezik a 11 önkéntes, és összesen 19 családnál laknak, tehát ezek között nagyon sok közösségi munka van. Nagyon szeretjük, és minden évben azzal motiválnak bennünket a kis közösségek, kis települések, hogy igen, jövőre is szervezzük meg. Miről szól ez a 4 hét, amit itt töltenek az amerikai önkéntesek? Nem csak a tanulásról, hanem elég sok pluszt kapnak az erők is. Igen, azt gondolom fontos, hogy megismerjék egy más kultúra, más szokásait, hiszen különböző nációk érkeznek az amerikai közösségből. Egyik évben Fülöp-szigeteki, az idén is van indiai származású, természetesen mindannyian amerikai állampolgárok is kiválóan beszélik az angolt. Számukra is kihívás, hogy megismerjék ezt a kelet-közép-európai országot, és ebben a zalai közösségek nagyon sokat tesznek, hiszen nem csak a gasztronómiával, hanem nagyon sok táji értékkel, és egyáltalán az, hogy az emberek beszélgetnek egymással, ezek a kapcsolatok nem csak erre a 4 hétre szólnak, hanem tovább mutatnak, hiszen a Facebook, aztán a későbbi személyes találkozások alkalmat teremtenek arra, hogy az amerikai fiatalokkal sok-sok éven és hosszú éven át kapcsolatot tartsanak. Köszönöm szépen, és fordulok Tóth Mátéhoz, aki már évek óta koordinátor ennek a programnak itt Teskándon. Jó napot kívánok! Önök hogyan érzik itt a településen? Mennyire fontos, és mennyire várják az amerikai önkénteseket évről évre? Jó napot kívánok! Igazából már nagyon-nagyon régóta részt veszek ebben az egészben. A helyzet az, hogy már az elsőben is részt vettem, igaz, ott még kisgyerekként, ott tanuló voltam, és ennek folyamán tanultam meg angolul, és azóta nagyon várom mindig, amikor jön az amerikai önkéntes. Segítek folyton lekoordinálni ezeket az órákat. Minden nap reggel kezdünk egy óvodában, ott tanítjuk a gyereket játékos angoloktatás, utána átjövünk ide az iskolában, ahol azért kicsit idősebb gyerekekkel már jobban tudnak angolul, játszunk velük, utána pedig délután a már haladóbb csoportra van szétosztva, van egy középhaladónk és egy felnőtt csoport az este. Szóval ott már igazából meg tudják beszélni a kulturális dolgokat, jobban beszélgetnek pénzügyekről, komolyabb dolgokról, hogy azért mi zajlik Amerikában, jobban megismerjük a másik kultúráját. És hát ugye jönnek hozzánk mi is vendégül, látjuk őket, elviszük őket, a helyi látványosságokat meglátják, általában skanzenbe is el szokták vinni, nagyon érdekli őket, mindenféle dolog érdekli őket, imádják a gyerekeket. Nagyon szeretnek velük foglalkozni, nagyon szeretik a felnőtteket, mennek mindenhova buliba, összehívjuk általában a többi önkéntest is, és akkor egy nagy parti keretén belül megünnepeljük a július 4-ét is, így nagyon-nagyon szeretnek itt jönni. Sokszor hallunk nagyon pozitív visszajelzéseket, ők is minden éven, mindig az iskolában többször is elmondják oda haza ugye a Berkeley Egyetemben, hogy mindig van elég önkéntesük, mindig jönnek, és imádnak itt lenni, nagyon szeretik. Köszönöm szépen. Kedves nézők, tehát Zalában most már 7 éve ennek a nagyon jól bevált angoltanulási módszernek hódolnak. Az idei esztendőben is, mint hallhatták, 4 hetet töltenek itt Zalában amerikai egyetemisták, önkéntesek, és segítenek az angol nyelv elsajátításában, közben pedig ők is nagyon jól érzik magukat.